Mit akar tőlem, udvarmester asszony? Fölkészíteni a hivatásomra. Mind a két kezem teli tennivalóval. Annyi a munkám, hogy azt se tudom, hol áll a fej. Ide figyeljen. Először is, egymás után 365-ször kell leköpnöm itt ezt a követ. Maga még nem próbálja? Rajta? Na próbálja csak, no. Egészen speciális szórakozás, no. Rajta. Most földobom a magasba. Fogadjunk. Hány homokszem van most a kezem fején? Páros, páratlan! Hogyha maga nem akar fogadni? Hisz maga Istenben? Maga fogad! Én általában magammal szoktam fogadni, és ezt naphosszat tudom csinálni. De kötelezne, hogyha kerítene nekem valakit, akinek volna kedve fogadni velem. Aztán azon is gondolkoznom kell, hogy milyen lenne, ha rálátnék a saját fejemre. Ó, hogyha egyszer valaki láthatná a saját feje tetejét. Ez az egyik ideálom. Nagyon segítene rajtam. Aztán annyi mindenféle van még. Nincs mivel töltenem az időmet. Naplopó vagyok. Milyen szomorú. Nagyon szomorú, felsőnk. Ja, hogy a felhő már 3 hete nyugatról keletre vonulna. Látja ott azt a felhőt? Majdnem olyan, mint egy teret. Isten engem! A valóságos szeme alakult. Nekem úgy tetszik, mennyihez hasonlít. Látom. Olyan, mint a mennyének. Vagy inkább Cetar forma. Nagyon hasonló a Cetar. Ember, miért nem mond egyszer ellenteket? Sürgős dolga van, nem igaz? Ne haragudjon, hogy ilyen sokáig tartóztattam. Lustán ülnek a virágokon. És a napfény olyan lomhán hever a földön. Iszonyú, semmittevés grasszál mindenütt. Semmittevés? Minden bűn kezdete. Mit meg nem tesznek az emberek unalmukban? Tanulnak unalomból. Imádkoznak unalomból. Szeretnek, házasodnak, szaporodnak unalomból. És végül belehalnak az unalomba. És ez a dolog humora, hogy mindezt fontoskodóképpel teszik. Na, maguk se tudják miért. És azt hiszik, hogy Isten tudja.
sok hős. Zseni. Tök fej. Szent. Bűnös. Családok. Nem más, mint rafinált lopó. Miért pont nekem kell ezt tudnom? Miért nem tudok én is fontoskodni? Frakkot húzni a szegény bábura. Esernyőt nyomni a kezébe. Hogy nagyon derék, nagyon hasznos, nagyon morális legyen. Hogy irigylem ezt a spinét? Legszívesebben jól elvertem volna. Csak egyszer más valaki lehetne az ember. Egyetlen percre csak. Hogy fut az az ember? Bár csak volna valami a világon, ami miatt én is futni tudnék. Megértett? Tökéletesen. Jó, akkor beszéljünk valami másról. Az alatt én a fűbe fekszem. Orrom kivirít a fűszálak közül. És elfog a romantika, ha úgy hintáznak rajta a méhek és pillangók, mint egy rózsán. De vigyázz, barátocskám, ne szuszogjuk, mert a végén még érem vesznek a méhek és pillangók, akkorákat cippantgatsz a virágillatból. Jaj, uram! Micsoda érzékem van nekem a természethez, hú! Olyan szép a fű, hm? A fű! Szeretnék ökör lenni, hogy megehessem! És aztán megint csak ember, hogy fölzabáljam az ökröt, amelyik ilyen füvet emett. Boldogtalan ember, úgy látszik, te is ideálokon dolgozol. Micsoda nyomorúság! Micsoda borzalom! Nem ugorhatok le a templomtoronyból anélkül, hogy a nyakamat törném. Nem ehetek meg 2 kiló cseresznyét magostul anélkül, hogy megfájdulna a hasam. Aj, tudja, uram, legszívesebben beülnék egy sarokba, és énekelnék estétől reggelig. Jaj! Egy légy ül a falon! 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 És így tovább életem végéig. Jaj! Egy légy ül a falon! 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 Hát egy légy ül a falon! Jaj! Egy légy ül a falon! Fejezd már! Elég! Lótába! Megölöm! Nem akarok bolond lenni. Pedig akkor legalább lenne valaki. Egy bolond. Egy bolond. Bár én bolond lehetnék, minden ambícióm egy tarkazúbony. Na, kiad nekem józan eszemért bolondságot cserébe. Elepedek egy őrült vízióért. Például, minek nézem itt ezt a tábornokot? Hol? Milyen tábornokot? Hát ezt, amelyik itt hintázik a fűszál tetején. Mert ugye nem minden tábornok hatlábú, azonban minden hatlábú tábornok feltéve, hogy ciripelni tud. És keresztül tud ugrani egy mezőt. No, de ha végre teljesen begolyóznék, és ezt a dicső generalissimust mondjuk szöcskének, vagy sáskának nézném, akkor ezért a remek fantazmagóriámért biztos, hogy jó árgyat érdemelnék, meg napi 3 kosztot, és ingyen hajnyírást, mármint a bolondok házában. Miközben a józan eszemnek legfőjebb arra jó, hogy a cseresznye érést siettessen bele a fán, hogy... Nos? Hogy? Hogy? Hogy lyukas nadrágod láttán szégyenükben piruljanak el a cseresznyék. Hoppá!
Mester. Ne. Hát ki vagy te? Na mi a te szakmád? Hivatásod? Művészeted? Nagy az én elfoglaltságom. Semmit se csinálok. Rendkívüli képességem van a semmit tevéshez. Iszonyú kitartásom a lustaságban. Nem csúfítja kéreg a tenyeremet. A föld még egyetlen csöppet sem ivott arcom berejtékéből. Szűz vagyok még a munkától. És ha nem érezném, hogy már is túl teljesítettem, akkor tovább sorolnám teljesítményeimet. Akit megsuhint a bolond esze, bolondul teszi, bárhogy fáj a csípés, ha nem játsza meg, hogy semmit sem érez. Különben épp a bolond csápoló szeme tárja fel a bölcs valgaságát. Öltöztes bohócnak, s engedj beszélnem, ahogy akarok. Kipucolom én a megfertőzött világronda testét. Csak szedje gyógyszerem türelmeset. Alattvalóim helyett kell gondolkodnom, mert azok nem gondolkodnak. Nem gondolkodnak. A fő dolog a magánvaló, vagyis én. Próbálom miért már csinálni. Értitek? Magánvaló az, ami magánvaló. Értitek? És most jönnek az attribútumaim, modifikációim, affekcióim és akcidenciáim. Hol az akó? Ja, fúj, megáll! Itt elől a szabad akarat tárva nyitva. Hol a morál? Hol a nyakkendőm? A kategóriák a leggyalázatosabban összegubancolódtak, félre vagyok gombolva. Romokban az egész szisztéma. Mit jelent ez a csomó zsebkendő? Asszonyom, mit jelent ez a csomó a zsebkendőmön? Mire akartam emlékeztetni magamat? És maga? Mit gondol maga? Felséged, valamire emlékeztetni kegyeskedett magát, amikor a zsebkendőjére méltóztatott kötni azt a csomót. Mi? Mi csoda? Az emberek össze-vissza konfundálnak. A legnagyobb zűrzavarban vagyok. Nem tudok már segíteni magamat. Felség! Az állam család serpegyült! Megvan.
Megvan! Az én népemre akartam emlékeztetni magam. Jaj! Nincs itt nagyon meleg? Vegyék elő maguk is a zsebkendőjüket, és törjék meg az arcukat! Mindig akkor az zavarban vagyok, ha nyilvánosság előtt kell beszélnem. Hűséges hívei! Ezennel közé akarom tenni. És ki akarom nyilvánítani. Közzé tenni és kinyilvánítani. Hogy vagy megházasodik a fiam? Vagy nem? Vagy. Hiszen értetek engem, ugye? Harmadik eset nincs. Az embernek gondolkodnia kell. Amikor így felhangon beszélek, sosem tudom, hogy ki beszél. Én, vagy valaki más. Ez aggaszt. Az embernek gondolkodnia kell. Mi a vélemény erről, elnök úr? Felségesen nem lehet, hogy így van, de az is lehet, hogy nem így van. És alkalom, és önnek ilyen kurta a memóriája? Az ülés felfüggesztett! Éjszakát akarok. Mélységes, fűszeres éjszakát. És zenét! Rosetta, iszonyú az én munkám. Jaj, mi az? Semmit se tenni. Csak szeretni.
Munka az is. Leon. Vagy tevékenység. Vagy henyélés. Igazad van, mint mindig. Okos lány vagy. És én nagyra becsülöm az eszedet. Csak unalmad van, szeret? Nem. Azért unatkozom, mert szeretlek. De... úgy szeretem az unalmamat, akár csak téged. Ti ketten egyek vagytok. Hú, dolce far niente. Ha szemed fölé hallok, úgy álmodom, mint csodáktól terhes mélyforrás felett. Ha becéz az ajkad, álomba ringat, mint hullám zsongás. Jöjj, jöjj, édes unalom. A csókod kélyes ásítás. A lépted, kecses hiátus. Szeretsz, Leonsz? Miért ne? Örökké. Örökké? Milyen hosszú ez a szó? Ha még 5000 évig és 7 hónapig szeretlek, annyi elég? Sokkal kevesebb ugyan, mint örökké. De jó kis idő ez is. És szakítsunk időt, hogy szeressük egymást. Vagy az idő szakítja szét szerelmünket. Vagy szerelmünk az időt. Táncol, Rosetta, táncol. Hadd bújjék édes lábad minden dobbantásával az idő. A lábam szívesebben táncolnak kifelé az időből. Desszertként halálos színre váltanak az aranyhalak. Milyen harkon hull ki a szemed? Milyen csöndben vonaglan a csitónak el tagjai? Tudni finom élvezet. Állj a napra! Hadd váljanak kristályá, e drága cseppek. Pompás gyémántok lesznek. Nyakéket csináltathatsz belőlük. A gyémántok felsértik a szememet. Leon! Vigyázz! A fejem! Oda temettem szerelmünket. Lesz be szemem ablakán. Látod, milyen szépen meghalt szegényket? Látod a két fehér rózsát az arcán, és a két vöröset a szívén? Meg ne lögj! Nehogy letörjön egyik karocskája. Kár lenne érte. Egyenesen kell tartanom a fejemet a vállamon. Mint a halott vivő asszonynak a gyerekkoporsót. Bolond!
Rosetta! Mi az? Hála Istennek! Nézem. Csak egy pillanatra. Egyetlen kis pillanat, és újra világra születne szerelmem. Örülök, hogy eltemettem. És most őrzöm ezt az érzést. Hosszú éven át félálomban heversz az ágyon, és egy szép reggelen fölébredsz. Megiszol egy pohár vizet, felöltözöl, végig simítsz a homlokodon, és eltűnődsz. Eltűnődsz. Hány nő kell ahhoz, hogy a szerelem egész skáláját végig énekeljük? Hisz mindegyik legfeljebb egy hangot tölt ki. Miért van az, hogy földünk felett a levegő olyan, mint a prizma? Szivárványjá töri a szerelem fehér lángsugarát. Melyik üvegben van az a bor, amelytől ma lerészegülök? Vagy már el se jutok odáig? Ülök. Akár egy légpumpa alatt. Olyan éles, ritka a levegő. Diderkek. Mint hogyha rövind a drágba mennék korcsolyázni. Uraim! Uraim! Tudjátok ti, mi volt Nero és Caligula? Én tudom. Gyere, Leonc, monologizál. Hadd hallgassanak! Úgy
hasít rám az életem, mint egy nagy fehér papír. Tele kéne írnom, de egy árva betűre nem telik tőlem. Napjában 24-szer kifordítom magam, mint egy kesztyűt. Hogy ismerem magamat? Tudom, mit teszek egy negyed óra, mit egy hét múlva. Tudom, mit gondolok, mit álmodom egy esztendő múlva. Istenem! Mit vétettem, hogy mint egy iskolással újra meg újra felmondatod velem a leckét? Na, bravo. Leonsz, bravo. Jól esik, ha így szólítgatom magamat. Leonsz, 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 Leonsz. Leonsz. Leonsz! Leonsz? Leonsz! Leonsz! Mindjárt foglalkozom magával. De előbb hadd szürcsöljem ki ebből a koponyából ezt a kísérlőtje, cukros melankóliát, amit fenséged asztaláról loptam, rögtön megvagyok vele. Viszont már egy óra múlva dél, és ha nem siettünk, még lekésünk a 11-re. Megjegyzem, egy órája még 9 volt, és egész pontosan itt vagyunk 10-re, úgyhogy azt hiszem, még van egy kis időnk, hogy filozofáljunk. Miről? A nők. A nők. Én is voltam szerelmes akkor. Na nem mond. És miből tudtam meg, hogy elmúlt? De hát elmúlt. Most onnét tudtam meg, hogy már nem akartam 1000-szer megcsókolni a tehén tőgyét, amit a Janka fejt az ő édes kezeivel. És már nem udvaroltam olyan veszettül egy borsóhüvelynek, mintha ő lett volna a Janka. Az én Jankám. Szóval egyszerre csak eltemettem a fejemben a lányt. Tőgyestül, tehenestül. De te aztán Isten ilyen pimasz vagy. Valami arra késztet, hogy közelebbi kapcsolatba kerüljek veled. Úgy van, filozofáljunk. Úgy van, elepedek a vágytól, hogy agyonüsselek. Ez ám a csattanós válasz, a nyomatékos érv. De olyan érv, amit meg bizonyítani kell. Bocsásson meg, felség. Akárcsak önmagamnak. Akárcsak önmagamnak. Megbocsátom magamnak a jó indulatot, mellyel önt végighallgatom. Uram, nem foglalná el pozícióját?
Milyen arcot várnak az emberek, ha ezt a szót hallják, pozíció? Emeredjen csak el itt a földön, ne zavartassa magát! Ha megengedi felség, akkor... Ha nem akar belőlem gyilkos csinálni, akkor ne rákogjon. Szerelmére fejezze már be, hisz teljesen magánkívül van, szedje össze magát. A gyereket nem szabad szarás közben megzavarni, mert szorulást kap. Ember, érjen magához, gondoljon a családjára, az állam. Megüti a guta, ha magába szorul a szónoklat. Engedje meg, tessék. Fenséget király édesapja. Arról méltóztatik értesíteni fenségedet, hogy eljegyett arájának, Lélának, Pippi legkegyelmesebb hercegnőjének érkezése holnapra várható. Várható. Ha arám vár engem, akkor kegyes leszek hozzá, és engedem neki, hogy várjon. A múlt éjjel álmomban láttam őt. Akkora volt a két szeme, hogy rozettán báli cipője szempillának illenik hozzá. És két orcája nem gödröcskék voltak, hanem árkok, melyeken lecsorog a nevetés. Én hiszek az álmokban. Elnök úr, szokott ön is álmodni? Nincsenek előérzetei? Apropó, van még valami a vegyében? Adjunk ki mindent magából. Legfelsőbb akaratnak ahhoz a döntéshez született, hogy a mennyegző napján a legfőbb hatalom helységet kezébe tétessék le. Tudassa a legfelsőbb akarattal, hogy mindent megteszek. Kivéve amit nem teszek meg. Ami persze semmi esetre sem lesz olyan sok, mint hogyha még egyszer annyi volna. Valérió kísért ki az urat. És most menjen, uram! De nem érti. Menni! Ez annyit jelent, hogy tessék a távozás hímes mezejére, illetve takarodjon. Na, így ne. Ön megkapta a menetlevelét. Kérhetik azonnal elmenni innen, eltűnni, mint szürke szamár a ködben. Sit! Ja. Volt, nincs! Elég volt, Valérió. Házasodni. De ahhoz, hogy egy pohár tejet megígyak, nem kell megvennem a tehenet. Nem? Hát, fenséged, király lesz. Hú, izgalmas. Naphosszat kocsikázhat. Titokban szabadon válogathat az udvarhölgyek közül. Kóklerekből minisztert csinálhat. Akinek nem tetszik a kép, azt kidobhatja az ablakon. Az országot feloszthatja fekete-fehér kockákra, és kedvére sakkozhat az alattvalóival. Hm? És ha végre meghal, eljönnek a többi királyok és királynék, és valóságos divat bemutatót rendeznek a sírjánál. Hát nem szórakoztat? Valérió! Valérió, valami mást kell csinálnunk. Adj tanácsot! A tudomány, legyünk tudósok.
Vegyük ki egy patkány agyát, ültessük cserébe, és locsoljuk kénsabban, míg újra kinő. Kezdjük veled? Akkor legyünk hősök! Szabadítsuk fel a földgolyót! Az őserségnek pálinka szaga van, Valérió, sem láthatsz, és végül kiderül, hogy a te földgolyód nem más, mint egy fölborult fazék. Akkor zsenik leszünk. Naphosszat csattok felettünk a költészet csalogánya. De ha kitépjük tollait és tintába váltjuk, végül csak egy kopasztott csirke fog szaladgálni a mellszobrunk körül. Akkor legyünk hasznos tagjai a társadalomnak. Inkább elbocsátásomat kérem az emberi nemből. Akkor vigyen el minket az ördög. Az ördög csak a kontraszt kedvéért van. Hogy lássuk a mennyország mégiscsak valami. Valérió. Megvan. Nem érzed a tél lehelletét? Nem érzed, hogy hullámzik a mély kék izzó levegővár? Hogy vakít a fény? A fény varázsló Vergiliusról álmodnak a márvány alakok. Szed neked a medórum szilvédi tisszimatergra, leg burker ganges, atveauro turpidus, hermus, laubibus, itálié ferten. Bolond éjszakák! Fákját, gitánszó, Valérió, menjünk Itáliába! Itt van. Sokáig semmire se gondoltam. Múltak a napok, és most egyszerre itt áll előttem ez a nap. Nagyasszonyi ruha rajtam. Rozmaring a hajamban. Látod, az lenne jó, ha elborítana a fű, és méhek zümmögnének fölöttem. De fejemen koszorú. És a harangok. Harangok. Beteg virág vagyok, láthatatlan féreg, éjjé vihar szárnyám, egy szírmomra téve, ágyat vetett benne. Szegény gyermek, milyen sápat vagy szikrázó égköveid alatt?
Istenem, lehetnék szerelmes is. Miért nem? Olyan magányos az ember. Egy kezet keres, mely megfogja az övét, hogy majd csak a sirató asszony válassza el őket, mikor kinek-kinek a mellére kulcsolja a magáét. De hát miért szögeznek át két kezet, mi nem kereste egymást? Mit vétett az én szegény kezem? De hát azt mesélik valóságos Don Carlos. Igen, de egy férfi. Na aztán. Akit nem szeretek. Fúj. Szégyellem magam. Szégyellem. Holnap minden fényt, illatot letörölnek majd rólam. Hát olyan tehetetlen vagyok, mint a patak, amely tükrözni kénytelen minden arcot, mi föléje hajol. A virágok kedvük szerint nyitják vagy csukják szirmaikat a napnak és szélnek. És egy királylány, ez kevesebb lenne, mint egy virág. Drága angyalom, te áldozati bárány! Igen, és a pap már emeli a kést. Istenem, hát igaz, hogy önnő fájdalmainkkal kell megváltanunk magunkat, hogy megfeszített üdvözítő a világ. Ő is koronálja a nap, lábán oldalán szögek, és dárgá egyek a csillagok. Gyermekem, ez így nem lehet tovább. Megölek téged. Nem bírlak ilyennek látni. Most mit csináljak ezzel a kisegérrel? Eszembe jutott valami? Majd meglátjuk. Istenem, segíts meg! Kinyújtani a karomat, mintha egy szűk tükörszobában lennék. Félek, hogy összetöröm a tükröket, és egyszer csak ott állok a csupasz falak előtt. Elvesztem. Hát az lesz a vesztes, aki megtalál. Továbbcsa szoksz. Az árnyékomban állok, de az a dög mindig elszalad előlem. Állj meg, meglátod vissza. Mindegy alattomos kiskutya. Nézze! Ide heveredik az árnyékom, az árnyékomban, és az árnyékomban hűsöm. Hol a tenger? Mutassa. Hol van Itália? Hol vannak a márvány alakok? Meg a bolond éjszakák? Gitárszó? Lazanya? Pizza? Dolce Vita? Az ördögbe, itt vagyunk a határon. Ez az egész ország olyan, mint egy végtelenül hamis berzsaszőnyeg. Ide figyeljen, herceg, most filozofálni fogok. Íme az emberi élet jelképe. Sebzett lábbal cipeljük batyunkat fagyon stűző napon át, mert este tiszta inget akarunk venni. De mire eljön az este, arcunk beesett, szemünk homályos, és épp annyi időnk van, hogy felvegyük az inget, mint halottas inget. Nem lett volna bölcsebb az első kocsmában eladni, azt leinni magunkat az árán. Most pedig, hercegem, jön a gyakorlati utasítás és a praxis. Látja ott azt a fogadót? Merő szeméremből. Öltöztessük fel a belső embert, húzzunk rá bévűről kabátot, nadrágot. Gyerünk! Micsoda elvarázsolt nap ez! És milyen végtelen régóta szökünk már. Még nem mondjuk, kedvesem. Hisz alig a világok, amelyeket a szemből kifelé menet búcsúzásul törtem. S hol pihenünk le? Mindedig sehol semmi menedék.
Sehol egy kolostor, egy remete, egy pásztor. Milyen másnak álmodtunk meg mindent kertünk falai között könyvvel a kezünkben. Nirtuszok és leánderek állt. Ronda a világ! Egy kóbor királyfira még csak gondolni se lehet. Ó, a világ! Szép! És tágos! Olyan végtelenül tágos! Jó lenne így menni. Mindig, éjjel, nappal. Semmi se rendül. Piros virágszínok fénye játszik a mezőkön, és a messzi hegyek úgy hevernek a földön, mint pihenő fel. Tó! Jézusom! Mit szólnak majd hozzá? De mégis ez a szökés olyan gyöngéd, olyan nőhöz illő, csupa lemondás, akár Szent Otélia futása. De fedelet kell találnunk. Este ledik. Valérió, látod a fényfákat, a bokrokat, a virágokat? Mindnek megvan a maga története, a maga kedves, titkos története. Látod azokat a barátságos vén arcokat a kapuban? Hogy ülnek kéz a kézben, és félnek, mert ők olyan öregek, és még olyan fiatal a világ. Valérió, én meg olyan fiatal vagyok, és a világ olyan öreg. Féltem magam. Megszívesebben beülnék egy sarokba, és sírnék a magam iránti részvédtől. Fogd ezt a harangot, ezt a búvárharangot. Merülj le a füst tengerébe, hadd csapjon össze a fejed felett. Nézd, hogy suhannak felettünk a tündérek. Lábukon aranycipő pengetik a lantot. Valérió, tennünk kell valamit. Tennünk kell valamit. Foglalkozzunk mély gondolatokkal. Vizsgáljuk meg. Miért áll meg három lábon egy szék? Miért nem áll meg kettő? Miért a kezünkkel törőjük meg az órunkat, és nem a lábunkkal, mint a legyek? Gyere, Valérió, gyűjtsük hagyjákat, és számozzuk meg őket. Nekem is jár valami fejedelmi passzió. Majd csak találok én is egy gyerek csörgőt, ami csak akkor esik ki a kezemből, ha már a takarót tépdesem. Van még bennem egy adag lelkesedés, amit muszáj elhasználnom. De ha már mindent jó forróra főztem, olyan végtelen sokáig tart, mire sikerül kanalat találnom a főztömet megenni, hogy az alatt megromlik. Na ide figyelj! Ez itt se nem szerető, se nem eszmény. Nem okoz szülési fájdalmakat. Nem válik unalmassá. Hűtlen se lesz soha. Marad, ami volt, első csepptől az utolsóig. Feltöröd a pecsétjét, és a minden benne szunnyadó álom egyszerre sziporkálsz felé. Félelmetes ez az este. Ide lent minden csöndes. Odafönt meg változnak, húznak el a felhők, és eltűnik, aztán újra előtűnik a nap. Látod? Ilyen különös alakok kergetik egymást? Látod a hosszú fehér árnyakat? Borzasztóan sovány lábukkal és denevér szárnyukkal? És úgy rohan és kavarog minden. Ide lent meg fűszál serezdül. A föld riadtan összekuporodott, akár a gyerek. Bölcsője felett vágtatnak a kísértetek. Nem tudom, mi bajod van. Én remekül érzem magam. A nap, mint egy fogadó cégére. A tüzes felhők rajta a felirat. Fogadó az aranyló naphoz. A föld meg a víz ide lent, mint egy asztal, amire kiömlött a bor. És mi úgy heverünk rajta, mint
játékkártyák, akikkel Isten és az ördög unalmukban egy partit játszanak. Felséged a kártya király. Én vagyok a kártya bubi. Már csak egy dáma hiányzik. Egy szép dáma, mellén nagy mézes kalács szívvel és hatalmas tulipánnal, ahová érzelmesen beledugja hosszú orrát. Szűz anya, ez itt is van. Csak nem orr, hanem ormány. Figyeljétek, és akkor nézzük. Miért lohol úgy, drága hölgy, hogy boldogult lábikráj, egészen nagyra becsült harista kötőjéig láttam? Maga meg, tiszteletre méltó uram. Minek hord akkor a fejed, hogy eltakarja vele a kilátást? Na. Azért, drága hölgy, nehogy kegyed véresre üsse az orrát a láthatás. Micsoda orr? Akár Ézai Ferdet. Kedvesem, hosszú még az út? Minden út hosszú. Elkasulva lassan ketyeg a halál órája. Vérünk minden csepje az idejét méri. Fáradt lábnak túl hosszú minden út. És fáradt fülnek. Túl sok minden szó. Hosszú még az út. Sok hangszól itt a földön, azt hinnéd, hogy mindegyik másról beszél. De én megértettem. Úgy pihen rajtam ez a hang, mint a szellem, mely a vizek felett lebegett, mielőtt világosság támadt. Micsoda? Erjedés, lent a mélyben. Hogy születik bennem valami? Hogy ömlik szét mindenen ez a hang? Hosszú még az út. Nem. A bolondok házáig nem. Könnyű rátalálni, ismerek arra felé minden tűnőutat, ösvényt, sétát. Már látom, ahogy ott halad felé a széles pasorban jéghideg téli napon. Kalapja a hóna alatt, odaáll a tarfák hosszú árnyékába, és zsebkendőjével legyezgeti magát. Dolog. Na. Jó éjt! Én ágyba térek. Ilyen virágágy, túl hűvös nekem. Ne gondolj arra az emberre! Milyen fiatal, és mégis milyen öreg. Tavasz az arcán, és tél a szívében. Szomorú. A fáradt test mindenütt talál nyughelyet, de ha a lélek elfárad, hol pihenjen? Iszonyú gondolat. Vannak emberek, akik boldogtalanok. Gyógyíthatatlanul. Egyszerűen csak azért, mert vannak. Hová gyermekem? Ki akarok menni a kertbe? De Léna! Elfelejtetted? Engem cserébe akartak ültetni, pedig nekem harmatra, éjszakai levegőre van szükségem. Hallod az est harmóniáit? Hogy búcsúztatják a tücskök a napot? Hogy ringatják álomba illatukkal az estikék? Nem bírok a szobámban maradni. Rám zuhannak a falak. Szép dolog a természet.
De azért még szebb lenne, ha nem lennének szúnyogok, tisztábbak volnának a fogadói ágyak, és nem percegne a falakban a szúr. Bent ortyognak az emberek, kint vartyognak a békák. Bent ciripelnek a házi tücskök, kint a mezei tücskök. Alvó gyermek a hold. Arany fürtjei álmában kedves arcába hullanak. Álma a halál. Halott angyal sötét párnáin, és mint gyertyák égnek körülötte a csillagok. Szegény gyermek, mindjárt jönnek a fekete emberek, hogy elvigyenek. Hol az anyád? Nem akar még egyszer megcsókolni? De szomorú, halott és olyan egyedül van. Kelj, tündöklő nap! Öld meg már a holdat, mely rég irigyen sárgul, egyre sorvad, mert százszor szebb vagy szolgálója te. Ne szolgáld őt, ha rád irigykedik. Mit ér sápad zöld, veszt a szűz ruhája, bolond kihordja, vesle színeit? Ki az? Egy álom. Boldogok az álmok. Akkor álmod hát boldognak magad. És hadd legyek én boldog álmod. A legboldogabb álom a halál. Akkor hadd legyek halálangyalod. Hadd érintse ajkam a tiédet, akár az ő szárnyai. Jaj. Szép holttest. Olyan édesen pihensz az éjszaka bársonyán, hogy a természet meggyűlöli az életet, és beleszeret a halálba. Nem. Igen. Egész létem foglalata ez a pillanat. Több ennél már lehetetlen. Most hallj meg! Most emelkedik a káoszból a teremtés. Üdén, sugárzó szépségben. A föld olyan, mint sötét aranyedé. Habzik benne a fény. Vakít vagyöngyöznek föl belőle a csillagok. Egyetlen csepp boldogságtól pompás serleggé váltam. Merülj át el, szent serleg! Mit csinál? Adjál! Hagyom, ha ön is hagyja tovább folyni a folyót! Karom! Vigasztalodjék, ha ma nem is alszik a föld alatt, legalább alhat a földön. Egyébként ugyanolyan öngyilkosság lenne belefeküdni fent az egyik ágyba. Úgy feküdne a szalmán, mint egy halott, és úgy csipkednék a bolhák, mint egy elevent. Ember.
a legszebb öngyilkosságtól fosztottál most meg. Soha többé az életben nem lesz még egy ilyen remek alkalom. És az idő is pompás. Most már teljesen elment a kedvem. Adjon nekünk egészséges, tompa álmot az ég. Ámen! Én pedig megmentettem egy ember életet. Váljék egészségedre, Valérió! Fenséget, hogy a nyárs polgárok naptárához igazítja az életét. Valérió, az emberek közt a legkisebb is olyan nagy, hogy egy élet is kevés szeretni őt. Aha. Nézd, Valérió, van egy bizonyos emberfajta, amelyik folyton azt képzeli, hogy semmi sem lehet olyan szép és szent, hogy ne tehetné még szebbé és még szentebbé. Most miért fosztanák meg ettől az örömétől? Nagyon humánus gondolat. De tudja a hölgy, hogy kicsoda ön? Annyit tud csak, hogy szeret. És ön tudja, hogy a hölgy kicsoda? Barom. Kérdezd a szegfűtől, a harmadtól a nevét. Ezek szerint mégiscsak valami a hölgy, ha nem túlzott tapintatlanság, ilyen kiberítő személy leírást adni róla. De mi lesz most? Miniszter leszek, a felséged ma este a kimondhatatlannal, a névtelennel, ott áll édesapja előtt, kezükön a házasság bilincsében. Szavát adja rá? A szavát adom! Akkor Valérió, a szegény ördög, ezennek bemutatkozik Valérió von Valerienthal államminiszter úrnak. Ki ez? Nem ismerlek! Takarodj, barom! Takarodj, barom! Felséges pár erre elhaladunk. Mindenki legyen meghatott, különben nagyon meg lesznek verve. Becsüljétek meg, amit értetek tettünk. Direkt a konyha mellé állítottunk fel benneteket, hogy egyszer az életben pecsenyeszagot is érezzetek. És akkor most mondjuk szépen együtt, utána. Vi. Addig nem úgy fogunk elvenni. Na, gyerünk, mondjad. Vi? Há? Vi? Még egyszer. Csatlakozhatunk hozzá. Többiek, gyerünk. Vi? Oh, Isten. Ennyire reménytelenek vagytok? Vi? Vi, segíts már nekem.
hogyan érted? Mi? Mihel? Vád! Vád? Vád! Vád! Vivát! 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 Szemlátom, és lőveszik az intelligencia. Gondolja, te? Ez latinul volt. Jó, kedvesi! Jó, de kellett! A hercegnő is. Szeretett trónörökösünknek van már valami nyoma? Teljesítették a parancsaimat? Figyelik a határok? Igenis, felség! Ha kilegyünk a teremből, a legalaposabban áttekintetünk mindent elkutitlás! Kutya szaladt át a birodalomban, a gazdáját keresi. Nem. És ott? Valaki épp az északi határon sétál, de nem a herceg. Mit felismerni? Semmit. Megbocsásson semmit. Nagyon kevés a semmit. Ugyancsak semmit. Még kevesebb. De asszonyom, hát nem úgy határoztam, hogy királyi fenségem a mai napot örülni fog és megünnepli a mennyegzőt. Nem ez volt legszilárdabb elhatározásod? Igen, felség. Protokollba véteket is fölégettetett. És nem kompromitálom magamat, ha nem tudom végbevinni az elhatározásomat. A felséged bármiben is kompromitálhatná magát. Úgy ebben az ügyben. Sikerül lekompromittálni a maga! Hát bizony, királyi szalmat tettem. Igen, nyomban végrehajtom, amit elhatároztam. Örülni fogok. Mi pedig valamennyien osztjuk felséged érzelmeit, amennyien azt az alaporoknak illik is lehet. Azt sem tudom, hogy mit csináljak körülbelül. Piros kabátot varratok az államtanácsnak. Néhány kadétból hadnagyot csinálok. Alapvalóimnak meg megengedem. De az esküvő. Az esküvő. Nem úgy hangzik el határozásom másik fele, hogy ma megünneplem a mennyegzőt? Igen, felség. És ha nem jön se a herceg, se a hercegnő? Hát bizony. Ha nem jön se a herceg, se a hercegnő, akkor... Akkor? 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 Akkor összesen házasodhatnak... Megállj! Logikus a következtetés. Ha nem... Akkor... Nem. Jól van. De a szava, király szava. Vigasz te a fenségedet, más fenséged példája. A király szava az semmi. Nem lát semmit. Semmit, fenség. Abszolút semmit. És én hogy elhatároztam, hogy örülni fogok? Pont a 12. óra ütésnél akartam elkezdeni, és kerek 12 órán át örülni akartam. Egészen elfog a mélapot. Minden alapon felszól mutatik, hogy osztozni felséged érzelmeiben. Mindazoknak, akik nem hoztak maga a zsebkendőt, a sírás, az élelmiséget megtiltatik! Jaj! Valamit látok. Még valami kiszögerlés. Talán egy orr. Többé még túl van a határon. És mégis férfit is látok. És még két másik különböző nemű személy. Közelednek. Kastély felé tartanak. Itt vannak! Kik vagytok? Hát tudom én. Ez lennék? Vagy ez? Vagy emez? Szavamra elfog a félelem, hogy teljesen széthámozom magamat. De hát valakinek csak kell lenned! A fenséged úgy parancsolja. De akkor asszonyom, uram, takarják el a tükröket.
Rejtsék el fényes gombjaikat, és ne meredjenek így rám, hogy a szemükben a saját tükörképemet lássam, mert máskülönben tényleg nem tudom, kicsoda vagyok valójában. Ez a fickó engem konfundál. Vesper, a legnagyobb zűrzavarban vagyok. De én voltaképpen azt akartam ezzel az előkelő és nagyra becsült társasággal közölni, hogy íme! Megérkezett a két világszerte híres automata! És hogy talán én vagyok a harmadik s a legfurcsább kettejük közül. Persze, ha legalább azt tudnám, ki vagyok én. Ezen viszont ne tessék csodálkozni, mert jóformán azt se tudom, mit beszélek. Sőt, még azt se tudom, hogy ezt...